Okay. Rendben, akkor most kezdjük. Szeretettel köszöntünk mindenkit. Akkor ez a második kezdés a mai estére. Minden esetre remélem jó időtök van. Itt csodálatos az idő, mármint az időjárás. Virágoznak a fák, igen, megbeszéltük, hogy ugyanez a helyzet Magyarországon is. És nyáron el szoktam menni egy távolabbi területre. Ott meg hó esik. Szóval kicsit összezavarodtak az évszakok, úgy tűnik. Nagyon jó témánk van ma estére, és úgy gondolom, tehát nagyon fontos lesz mindannyiunk számára ez a ma esti téma is. Okay, here we go. So I have to refer to my newsletter. Megint csak a hírlevelemre hivatkozom, amit kiküldtem. Vasárnap tettem ezt meg. Nagyon jó információkat tettem a végére, ahogy minden héten is szoktam. És a témánk, a fő téma, amiről beszélni fogunk ma, az a glifozát. A glifozát figyelmeztetés. És van 3 étel, mert ugye a glifozát egy nagyon jelentős méreg, amit célszerű lenne elkerülni. Szóval mire a beszélgetés végére érünk, fogjátok tudni, hogy mi az a 3 ennivaló, amit érdemes elkerülni. Mielőtt elkezdjük, megosztom veletek a nyilatkozatomat. És ez extra védelmet, az extra védelemért teszem, mert akár ez a technológia, amit használnak, de bármi más is, elvesztettük a szólásszabadságunkat. Erről van szó, sajnos. Én bízom benne, hogy a közeljövőben ezt vissza fogjuk szerezni, vissza fogjuk kapni. Ugyanakkor semmilyen ígéretet nem tehetünk. Tehát, hogyha azt mondom, hogy itt a rákkal kapcsolatban is beszélni fogunk, tehát semmilyen ígéretet nem tehetünk, ezt nem tudjuk megtenni. Tehát, hogyha bármilyen hibát vétek, akkor nem szeretném, hogyha azt a céget hibáztatnák, aminek a termékét mindannyian használjuk. Tehát ezt is csak akkor úgy fogom mondani, hogy a Quantum Wellness technológia. És pluszban úgy gondolom, hogy nagyon erős az a nyilatkozat, amit mindig meg szoktam osztani. Az az információ, amit megosztok veletek, nem került az FDA vagy egyéb szabályozó szervezet ellenőrzése alá, nem szándéka, hogy diagnosztizáljon, kezeljen, gyógyítson, vagy megelőzzön bármiféle betegséget, fertőzést. Vegyétek úgy, mint vélemény, ami a személyes tapasztalataimon alapul, az szerint, ahogy jelenleg a tudományt látom. Kizárólag oktatási és információs célokat szolgál ez az információ. Nem helyettesíthetik a professzionális orvosi tanácsokat, diagnózist vagy kezelést. Semmiképpen ne hagyjátok figyelmen kívül az orvos tanácsát, vagy késlelkedjetek kezelést keresni az miatt, amit itt hallottatok. Minden tőlem telhetőt megteszek, hogy pontos információkkal szolgáljak, de az esetleges hibákért nem tudok felelősséget vállalni. Úgy gondolom, ezt mindig el kell, hogy mondjam, hogy a szándékunk, tehát tisztában legyenek a szándékainkkal. Nagyon érdekes, hogy hallgattam egy orvost
a vasárnapi e-mailemben, amit kiküldtem, a linket oda tettem. Ez egy 17 perces prezentáció, amit egy orvos tart. Nagyon hasonló dolgokat végez, mint amiről én is szoktam nektek beszélni. A különbözőségét mutatja, hogy mi az, amikor valamit ígérünk, vagy megtesszük ezt a nyilatkozatot. Nagyon fontos a szavakra, hogy figyeljünk. Az ő témája, ő ugye orvos, és mutatott, hogy megmutatta, hogy hogyan lehet. Egyébként egyik tagunk, tehát én erről tudtam, de ez egy nagyszerű link. Szóval ez az orvos beszélt a fenbendazolról és egyéb természetes összetevőkről, amiket használhatunk ezzel együtt, azért, hogy megoldjuk azokat a problémákat, amelyeket például a rák jelent. És még ő sem tett ígéreteket, habár ő orvos. Miről beszél az orvostudomány? Tehát az, hogy mi történik a végén. Tehát ez az orvos, akiről beszéltem. Ja nem, tehát az az orvos beszélt egy betegről, akinek 4. stádiumú rákos betegsége volt, és akkor elkezdte használni ezt a fenbendazolt más összetevőkkel együtt, amikről én is szoktam beszélni. Ez az információ, úgy gondolom, nagyon sokat segít embereknek. Kapcsolatban állt a fenbendazollal, olyan tekintetben, hogy ez antiparazita, parazita ellenes gyógyszer. Azért osztom meg veletek ezt, mert az ivermectin is olyan valami volt, amit démonizáltak. Bizonyos országok nagyon nagy sikerrel és eredménnyel használták ezt. A valóságos. Tehát az a vírus nem is igazi vírus volt, az az oltás volt. Szóval ez a téma soha nem fog eltűnni, mert mindaz az információ, amit kapok minden egyes nap, mindenhonnan a világból, a kapcsolataimtól, a legnagyobb tömege a leveleknek ezzel kapcsolatos. Tehát ezért beszélek mindig erről is, mert hogy ez nem fog eltűnni, ez csak növekedni fog, ahogy az emberek és a tudósok, meg az ügyvédek összegyűlnek, hogy realizálják, hogy valójában mi történt. Ez egy óriási átverés volt. Tehát rengeteg per van, emiatt mindig szoktam ezt említeni. Nyilván nem az egész prezentációról fog szólni, de fontos, hogy az emberek tudjanak erről, mert hogy minden nap történnek olyan dolgok, hogy atyaig elvesztettem őt, vagy beteg lett, mert felvette azt az oltást. És a kutatások jönnek folyamatosan, amelyek ezt támasztják alá. Szóval tudjatok róla, ez nem fog elmúlni. Akkor miről is szól ez a tanulmány? Hatékonynak találták kutyák esetében, és talán ezeket az összetevőket összeraktam egy infoboostba, olyan összetevőket tartalmaz. Tehát mi is az az infoboost? Olyan összetevők, amelyeket energiaformában tudunk használni és hasznosítani.
Ez az információ, energia eljut hozzánk a kvantummezőn keresztül. Egyedi módon kapjuk meg, személyre szabottan. Erre jött létre ez a lehetőség, és hatalmas értéket képvisel nagyon sokunk számára. Én magam is ezt használom. Olyan dolgok, amelyek az évszázadok során hatékonynak, hatásosnak bizonyultak többféle területen. Tehát nem mondhatjuk, hogy ez a technológia megoldja a problémákat, ez ígéret lenne, de megfelelő értéket képvisel azáltal, hogy segíteni tud embereknek. Amikor kombináljuk az életmódváltással, akkor még jobb eredményeket kaphatunk. Ebben a beállításban, ebben a beszélgetéssel azt a témát feszegetjük, hogy a legjobb eredményt hogyan tudjuk elérni a kvantum technológia használatával, és a környezetünk, az életmódunk megváltoztatásával. Hogy növeljük a képességét annak, hogy pozitív hatással legyen az életünkre. És hogy javítsa az életminőségünket. Akik használják a technológiát, azért teszik ezt, mert egészségügyi problémáik vannak. Mondhatom, hogy javítja az életminőséget, ez is így van, de sokan vannak, akik már mindent megpróbáltak, és igazából semmi nem működött. És érdekes módon ez megműködik. Azokat a dolgokat használjuk, amik működnek, és sok esetben a nem megfelelő életmódunk is hozzájárul ahhoz, hogyha mégsem működik jól. Tehát a fő témánk a glifozát, és 3 étel, amitől távol kell, hogy tartsuk magunkat. Mielőtt ebbe belemélyedünk, hadd mondjak el egy pár más dolgot is, ami segítséget hozhat. Úgy gondolom, amikor a hírlevelem végére legörgettek, az első dolog, amivel találkoztok, az egy infoboost. Úgy neveztem el, hogy tehát méregtelenítő és megújító formula. Ez egy elég nagy formula. Kutatásból származik, amit ma fogok megosztani veletek. Nagyon érdekes, hogy is történik ez. Találtam nagyon jó kutatásokat ezzel a témával kapcsolatban, és mindegyik természetes módokat ajánl a probléma megoldására. Ezeket az információkat azokból a gyógynövényekből raktam össze, és abból hoztam létre ezt az infoboostot, amit a kutatások alapján olvastam. Egy másik tanulmány nagyon hasonló ehhez. Összehasonlítottam őket, hogy vannak-e közös összetevők. Körülbelül 50%-a ugyanaz. Tudtam, hogy mind a kettő a megfelelő ösvényen halad. Tehát körülbelül a fele közös volt az összetevőknek, aztán összekombináltam, hogy mind a kettő tanulmánynak az összetevői szerepeljenek benne. Tehát detox, anti-repair, vagyis méregtelenítő és megújító formula. Nagyon sok összetevő van benne. Korábban beszéltem arról, hogy hogyan hatnak az összetevők a szervezetünkre. Tehát nagyon sok az összetevők sora ebben, nagyon hosszú. Tehát azok az összetevők, amelyek a méregtelenítést segítik. 2 kategória van, a méregtelenítő, és a másik része a megújító, építő, tehát ami megadja a szervezetnek azt, amire szüksége van.
És akkor itt megint a méregnétű protokoll. Vannak emberek, akik 95%-a az embereknek, hogyha ezt megmutatjuk, egy ilyen méregtlenítő protokollt, nagyon kevés vinné végig, mert nagyon kevés, tehát így fizikai formában nagyon kevesen tudnának végigvinni egy ilyen méregtlenítő protokollt, pedig szükségünk van rá. Tehát akkor ezért mutatunk egy egyszerű utat erre. Szóval egy olyan megközelítést nézzünk, hogy azokat a toxinokat napi szinten tudjuk eltávolítani, és egy időben csökkenteni a mérgező anyagoknak való kitettségünket. Tehát évek során, mióta használjuk a technológiát, találkoztam 11 különböző dologgal, amelyek okozzák, tehát amelyek azt okozzák, hogy a szervezet nem tudja beépíteni a tápanyagokat. És a tápanyagok információját. Tehát ez nem tud megtörténni. Hiány alakul ki sokféle módon. Ez olyan, mint az orosz rulett, nem tudod, hogy melyik működik, nem tudja, hogy ott vannak-e, nincs blokkolva a szervezetekben valamilyen út. Tehát 11 különböző dolog van, aminek ki vagyunk téve, ami blokkolhatja a tápanyagok felszívódását. Nagyon nehéz egészségesnek lenni és maradni. A mai beszélgetésünkben fogok az egyikre fókuszálni, ez a mérgezési oldal, és konkrétan a glifozát. Hogy mit tesz ez a szervezettel. És ez a formula, amit most megosztok veletek, ez a detox-centrifer, tehát méregtlenítő és megújító, ennek az összetevői azokból a kutatásokból származnak, abból a kettőből, amiről beszéltem. Dr. Senna, vagy hogy hívják az egyiket? Aha, tehát ez az egyik legjelentősebb, legnevesebb kutatási intézet, ahol ő dolgozik. Akár megfigyelések, akár kutatások, tehát minden téren ők nagyon-nagyon jelentős eredményeket tesznek le az asztalra. Ez a formula, úgy gondolom, nagyon nagyszerű formula. A másik oldala, a kutatások alapján megint csak, az, amire a szervezetnek szüksége van. Segíti a méregtlenítési folyamatot. És úgy azonosították ezt, amire szükségünk van a mindennapi méregtelenítés során, ahhoz, hogy a tápanyagok, amire szükségünk van, fel tudjanak szívódni. Használom ezt a formulát múlt szombat óta. Szóval egy pár napja már. Nagyon jól érzem magam. Néha érzel valamit, hogy, ami nem biztos, hogy jó, akkor ott is lehet valami probléma, egészségügyi. Én úgy használom, hogy hangmintát adok, és kiválasztom az 50% és a fölötti összetevőket. Én így használom. Miért fontos ezt tudni? Ahogy ez a technológia létrejött, azért, hogy az okos intelligenciánkkal kapcsol össze bennünket, a tudatalattinkkal. Nekem ez abszolút nem idegen, mert hipnoterápiával foglalkoztam évekkel ezelőtt. Úgy is nevezik, hogy ősi intelligencia, spirituális eszencia. Az igazából az, hogy kik vagyunk valójában. Az a személy, az az ember, aki bennünk él, a testünkben, tehát ebben agy is van, de a valódi intelligencia, az okos intelligencia, az bennünk él. Gondoljatok arra, hogy ott van a
hogy a kezetek, tehát mint a kesztyű meg a kezed. Tehát a lényeg a kezed, nem a kesztyű. Amikor megnézzük, hogy hogyan működik a kvantumvilág, és ezt tanulmányozzuk, azt találjuk, hogy van kapcsolat, és amit össze tudunk kapcsolni, az az intelligencia, annak megvan a képessége, hogy bizonyos törvények szerint működjön. Az intelligens kommunikáció a tudatalattinkkal, külső intelligenciánkkal, spirituális eszenciánkkal, nem a fizikai agyunk működése, bár a fizikai agyunk is részt vesz ebben a folyamatban. Ez a kapcsolat teremtő, tehát itt kerül elültetésre az az információ, ami elegendő a tudatalatti számára, hogy elküldje az üzenetet, és ezáltal megteremtődik az a valóság. Mindannyian hologramok vagyunk, és ennek van értelme. Isten teremtményei. Tudjuk most, ahogy megnézzük, a virtuális valóság, hogy is néz ki, de ez valóban így néz ki, ez a valóság, energia, anyagi kinézettel, vagy kinézetben. És amikor ezt megkapjuk, az ősi intelligenciánk, a spirituális eszenciánk, a lényegünk, ebben a valóságban ez lesz a valóság. Minden energia, amikor meghalunk, akkor tudjátok, a halál nem létezik, az a lényeged, az eszenciád, a spirituális eszenciád folytatja a létet. És a következő létezésbe költözik, tehát egy új ajtót nyit. Ez csak egyik valóság, amiben most vagyunk. Ez így van felállítva ez a rendszer. Akkor menjünk vissza a jelenlegi valóságunkhoz, és nézzük, hogy hogyan tudjuk ezt fejleszteni azzal a dologgal, ami itt van a kezünkben. Következő, hírlevelem végén ott van egy nagyon jó dolog, egy nagyon-nagyon informatív videó. Az alatt ott van a mystery, tehát ilyen rejtélyes méregtelenítés. Ez egy rossz fiú, nagyon jelentősen részt vesz valamilyen fejlődésen, tehát ami hatékony és megoldja a problémáját, a toxikus hatásának az oltás, amit az oltás ad. Hogyha te nem kaptad ezt meg, az nem azt jelenti, hogy védve vagy. Nem olyan nagyon, mint hogyha megkaptad volna, de azért ott van benned is. Hogy én mit is csinálok? Meg kell nézni a videót, és akkor látod ezt a prezentációt. Szóval felmentem ennek az orvosnak a weboldalára, drardas.com, valami ilyesmi. Megtaláltam, beszél összetevőkről, de nem nevezi meg. Szóval elmentem a weboldalára, ott vannak, felsorolta ezt a detox formulát, rejtélyes méregtelenítés, tehát valahogy rejtélyként vagy titokként akarja tartani. A kutatás ezzel kapcsolatban fenomenális, hogy előtte meg utána milyen eredmény van. 100%-os. Akik használták, azok az emberek megkönnyebbültek. Tehát, hogyha ott van a szervezetünkben ez a dolog, inkább nem mondom ki. Szóval ez nagyon jó. Hogy is csináljuk? Egyszer egy hónapban, vagy negyed évente egyszer, a fizikai oldalát is érdemes megtámogatni, például EDTA nevű valamivel.
ez a nehéz fémeket érinti meg, és azokat a mérgeket, amelyek ott vannak a szervezetben. És ilyen toxikus állatokból, például kígyóból vagy pókból származnak. Tehát ez bizonyítva van, hogy ezek ott vannak. És akkor akik használják, azok az emberek jelentős egészségjavuláson mennek keresztül. A nagy része az embereknek ki van ennek téve, és éppen ezért nagyon nagy segítséget jelent, hogyha ezt megpróbáljuk. Én mindig első kézből mondom a tapasztalatokat, de hogyha kényelmi szempontból nézzük, az információs verzióját használom, de használom a fizikait is, hogy minden területet lefedjek. Szóval használom ezt az EDTA-t, aztán a melatonint, ezek vannak nekem, melatonin, N-acetilcisztein, az is van, szódabikarbóna, ez egy másik tanulmánynak a része, beszéltem már róla többször, tehát túlgosítja a szervezetet. C-vitamin és a cink. Az ütős összetevők ebben a formulában az EDTA, a szódabikarbóna, és van egy, amit kihagytam, mert ez nincsen benne a könyvtárunkban még. Már kértem a céget, hogy hozzák be, de nem tettem még meg, de be lehet szerezni. Nagyon olcsó, a nikotinről van szó. A nikotin az egyik nagyon ütős összetevő, amit én használok, legalább havonta egyszer, 5-6 napig. Vagy nikotin tapaszt, vagy nikotinos rágógumi. Ne aggódjatok, nem fog függőséget okozni. Nem addiktív. A 2015-ös tanulmányban van ez bizonyítva, hogy a nikotin nem addiktív, nem tesz függővé. Egy másik kémiai anyag, ami a dohányban van, a glifozát, na ez az, ami függővé tesz. Tehát ezért mondják, tehát én remélem, hogy segíteni tudok az életminőségetek javításában, azzal, hogy megosztom ezeket az információkat. Próbáljátok ki, és használjátok úgy, ahogy én is teszem. És nézzétek meg, hogy valóban segítsége számotokra. Még egy összetevőt hozzátettem ezt a formulához, könnyen elérhető, a fenbendazol. Ez sincs ebben a könyvtárunkban, havonta egyszer, a biztonság kedvéért, mert antiparazita gyógyszer, ugye gyógyszert nem lehet a könyvtárunkban felvenni, de ezt be lehet szerezni. És a másik az ivermektén. Olyan vagy hasonló kategória, mint a fenbendazol. És valami még teszek, egyedül, vagy hát ilyen, tehát én ezt szoktam tenni, hogy a szervezetem jól működjön, a böjtölés, az időszakos böjtölés. Csak egy bizonyos időszakban veszek magamhoz ételt, néhány órán keresztül. És ennek az eredménye mutatja, hogy elindul az autofágia, ami kitisztítja, megszabadít bennünket az összes halott sejttől, ami árt nekünk, ami nem megfelelően tud már működni, ami nem tud már működni. A szervezet tudja, hogy melyek ezek, és kitisztítja őket a böjtölés, az autofágia. A böjtölés következtében létrejövő autofágia időszakában. És az utolsó, amiről még beszélni szeretnék, van egy link a vérrögképződéssel kapcsolatban. Nagyon izgalmas. Tehát amit az emberek szervezetében találnak, amikor elhunynak, minden ott van. Minden kiderül a perek, a jogi esetek során. A mi országunkban van egy
épület, ahol a Big Pharmáról, tehát a Big Pharma egyértelműen nagyon-nagyon sok kárt okoz az embereknek. Nagyon sok csalás, meg ilyen, tehát hogy szándékosan teszik ezt. Még lesz szó erről. Akkor nézzük a fő témánkat. A címe három étel, amiben a legmagasabb a glifozát szintje, és ezért érdemes őket elkerülni. Biztos tudjátok, vagy szeretnétek tudni, melyek ezek. A glifozát a 70-es években került előtérbe, akkor kezdték el használni a növényvédőszerként. Arra lett ez létrehozva. Meg ugye a termelés növekedése érdekében, tehát ilyen célokból. Nagyon sok, majdnem minden, amire ezt használják. És nagyon káros. Tehát valami őrületes mennyiség van már belőle a világon. És ez az emberi egészséget nagyban károsítja. 4 dologról fogok beszélni. Hogyan jelenik meg a glifozát az ételeinkben? Hogyan mutatható ez ki? Mi az ismert toxikus hatása a glifozátnak? Mi az a 3 élelmiszer, ennivaló, ami a legmagasabb glifozát tartalmú? Ezeket érdemes elkerülni. És amit meg szeretnénk tudni, hogy mit tudunk tenni a glifozát mérgezés ellen. Ami nincsen benne ebben a tanulmányban, valami, amire emlékszem fél évvel ezelőttről. Itt az Egyesült Államokban 94%-a, 93%-a az embereknek, hogy benne van a vérükben. Az emberek 93%-ának a vérében benne van a glifozát kimutathatóan. Ez őrület. Hogy is lehet ez? A tanulmány egy doktornő hozta létre, ő írta, orvoskutató, nagyon jó referenciákkal. Elmagyarázza, hogy a glifozát ugye először tehát ilyen a gyomírtószer, tehát azért hozták létre gyomírtószerként, tehát mindazokat a növényeket elpusztítja, de az emberekre is káros hatással van. Azt az utat rombolja, szóval valamilyen utat gátol. Tehát a növényeket megöli, elpusztítja a káros, tehát a jobb növényeket, és mivel az embereknek nincsen ilyen útja vagy ösvénye, azt mondták, hogy az emberekre ez nincsen káros hatással. Csak jó hatását fogjuk tapasztalni, hogy növeli a termelékenységet, és ez nekünk milyen jó lesz. Aztán, tehát a 70-es években terjedt ez el, akkor kezdett el, akkor jelent meg. Aztán jöttek a GMO-s termékek, és különösen tehát ezeket a GMO-s termékeket különösen ellenállóvá tették a glifozáttal szemben. Tehát, hogy megölje az összes rossz
gyomnövényt, de ne bántsa, ne legyen káros hatása a kultúrnövényekre. Az az igazság, az mindig kiderül. Sokszor beszéltem már erőfeszítésekről, hogy hogyan akarnak károsítani bennünket. De ez másik téma, egy másik estének a témája. Sokan beszélnek már erről. Tehát mit találtak? A glifozát olyan vegyi anyag, megtalálható tehát a szervezetünk mikróbáinkban, a jó probiotikus mikróbáinkban is. Tehát nekik van ez a sikaméd útjuk. Tehát az a lényeg, hogy ezt a jó baktériumot viszont pusztítja az emberben is, a glifozát. És ez pont a tápanyagok felszívódását gátolja. Bizonyos mikróbák szükségesek ahhoz, hogy meglegyen a tápanyag felszívódás, és hogy egészségesen tudjon működni, a szervezetünk tudjon egészségesen működni. De hogyha a glifozát ezt roncsolja, akkor megvan itt is a probléma. Ott ugye megjelennek a patogének, a rossz fiúk. Tehát az a helyzet, hogy nem csak a rosszakat pusztítja, hanem a jókat is. Hát akkor megint itt felmerül a Monsanto nevemet, hogy ő az a cég, vagy ez az a cég, ami itt közrejátszik. Hogyha megnézem a listámat, 11 különböző módot találtam, ami gátolja azt, hogy a tápanyagok fel tudjanak szívódni a szervezetünkben. Ez az egyik. Ki tette ezt a felfedezést? Dr. Sanaf. Azt mondta, hogy rendben van, ez a gyomírtó az emberi mikrobiomra is káros hatást gyakorol. Meg kell nézni ezen a ponton, hogy mi történt. Visszamenőleg a 90-es években. Beszéltem már erről korábban, perek kapcsán, amelyek 2019-ben folytak. Rengeteg per van erről. Lehet, hogy kapcsolatban áll, nem csak ez az egyedül kapcsolat, de nagyon sok probléma merül fel. Tehát nagyon sok ember kapott non-Hodgkin linfómát. Ezt diagnosztizáltak náluk, és akkor ez összefüggésben van ezzel a glifozáttal. A Monsanto-nak is rengeteg pere van, tehát nagyon sokan beperelik a Monsanto céget. Hát aztán ott ők összefonódásban állnak a kormányokkal, meg ilyen érdek, szóval lefizetik egymást. Tehát őrült dolgok folynak. Tehát kölcsönösen védik egymást, és ilyen érdekszövetségek alakulnak ki. A tanulmányok szerint ez nagyon tudja károsítani az egészséget, tehát a glifozát. Szükségünk van, és tudjuk, hogy a glifozát ugye éveken keresztül, vagy évtizedeken keresztül ott dolgozik, és kapjuk. Tehát a glifozát úgy néz ki a szervezetben, tehát aminó savként fogja fel, és a szervezet fel akarja használni aminósavként.
az ugye fehérje lánc, aztán tehát a szervezet úgy ismeri fel, minthogyha aminósavat kapna, holott ez a glifozát. És ez pedig ilyen diszfunkció, tehát nem megfelelő működéshez és betegséghez vezet. És akkor kialakul ez a diszbiózis, ami azt jelenti, hogy túlsúlyba kerülnek a rossz fiúk. Tehát a patogének a káros mikrobák. Akkor nézzük, mire van még idő, hogy megosszam veletek. Szóval van, tehát helyettesítheti a glicint, mert hogy az az izmokra van hatással. A glicin az enzim aktivitást befolyásolja. Mit is csinál? A máj töltöttséget, vagy máj túlterheltségét növeli, és nem tud megfelelően működni a máj, ha túl sok glifozát jut el a szervezetbe. Na, ezt megint csak nem lehet majd lefordítani. Aha. Tehát mondott egy hosszú nevet, és annak a rövidítését, ami glükózzá alakítja a májban. A glifozát problémát okoz a májban. És a vége az lesz, hogy a zsírmáj alakul ki, ennek eredményeképpen. Ezek az orvosok, akik ezzel foglalkoznak, mérik, hogy milyen szintű ez az emberek szervezetében, a májuk milyen állapotban van, és akkor így derül ki, hogy a glifozát a bűnös. Azok a dolgok, amiről korábban is beszéltünk, hogy mit tesz az a belek egészségével. Tehát a belek egészsége az a nagyon-nagyon fontos dolog. A fitokémiai anyagok és ásványi anyagokat itt nyerjük ki a növények, tehát az ennivalókból. Egy olyan mechanizmus az emésztés során, ami nagyon fontos, hogy jól működjön. Azt találtam, hogy van 11 különböző dolog ezen az úton, ami kölcsönhatásba lép ilyenkor, és meggátolja, hogy ezek a fitokémiai anyagok eljussanak a mitokondriumainkhoz. És tehát nem fog tudni megtörténni a tápanyag felszívódás. Szóval a glifozát is felkerült erre a 11-es listára. Toxinként. Mit is csinál ez a dolog? Ebben a kutatásban is olvasható. A jó baktériumokat, a laktobacillusokat, bifidobakteriumokat kipusztítja. És amit folyamatosan csinál, ezeket a patogén baktériumokat, mint a szalmonellát, meg segíti, támogatja. Hogyha ez így folytatódik, akkor kialakul a diszbiózis, akkor a szivárgó bél kialakul, élesztő, fertőzöttség, kandida, érzékenység, ételintolerancia. Aha, tehát ez mindig szépen kialakul, mindezzel kapcsolatba hozható.
és akkor megint itt van a non-Hodgkin linfóma, és egy csomó egyéb dolog is, ami problémás ennek eredményeképpen. Valamit szeretnék hozzátenni, mondja Kasia. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sok embernek, aki itt van, már elindult ezen a területnek a kutatásában. Dolgoztam 10 évig vagy több orvossal is, itt az Egyesült Államokban, és a sikerük tehát orvosok voltak, igen, a folyamatban, hogy segítsenek embereknek, hogy visszaállítsák az egészségüket, adtak, tehát itt felmerültek a nehéz fémek is, meg a glifozát, nagyon-nagyon sok esetben. Hogy is működött ez? Amikor tesztelték az embereket egy 3 hónapos időszakban, minden alkalommal teszteltünk a nehéz fémeket és a glifozátot. Tehát ahogy változtak az értékek, úgy derült ki, hogy amikor a túltöltöttségünk van, tehát így derült ki, hogy nagyon sok sejtünkhöz ezek kapcsolódnak, és a méregtelenítés nem képes eltávolítani a sejtmembránjainkból ezeket a káros anyagokat. Nagyon örülök, hogy ebben a kutatásban is otthon vagy, és nagyon sok ember tud ebből profitálni. Köszönöm szépen, Kasia. Nézem az időt, szóval kicsit előre ugrok, mert mindenki szeretné tudni, hogy mi az a 3 ennivaló, ami különösen itt az Egyesült Államokban nagyon veszélyes, mert tele van glifozáttal. Az első, sorrendbe teszem, az első a leggyakrabban használt, aminek ki vagyunk téve, magadj növény, a termelési módja miatt, a szója. És igen, szója. És mindaz, ami ebből készül. 94% az összes szójának az Egyesült Államokban glifozáttal van telve. Hogyha GMO, akkor meg főleg. Szóval bármi, ami szója alapú termék, még akkor is, hogyha nem, tehát hogyha GMO-mentes, akkor is káros az egészségre. Hogyha szója van az összetevők között, még akkor is, hogyha GMO-mentes, akkor is érdemes távol maradni tőle. Szóval a szója. Következő. Nagyon sokat termelünk ebből is. Nagyon híres, népszerű. Ez a búza. Van egy csoport, egy kormányközeli csoport, de ha nem is kormányközeli, tesztelték a búzatermelést. Minden, amit teszteltek, 100%-ban a termékek nagyon-nagyon magas százalékban volt kimutatható. 100%-ban. Egy kanadai szervezet is megcsinálta ezt a tesztet. Ott 90% körüli volt, ami glifozáttal magasan szennyezett volt. Szóval mindenben ott van ez is. A harmadik, ez meglepetés volt számomra. Szója, búza, és a zab.
Ugyanolyan környezetben tesztelték minden terméket, ami ebből készült. 95%-a a termékeknek glifozáttal szennyezett volt. Ez valóban nagyon problematikus. Itt a tanulmány szerint, ha csak nem tudod, hogy honnan származik, hogy GMO-mentes-e, vagy GMO-val szennyezett, mindenképpen van benne glifozát. Nagyon-nagyon oda kell figyelni. Ja, mert hogy felhalmozódnak ezek a szervezetben. Tehát a glifozát felhalmozódik a szervezetben, és egy csomó betegséget fog létrehozni. Hogyha glifozát van a szervezetben, és ez folyamatosan egymásra rakódik, tehát akkumulálódik, akkor ott lesz a betegség. Minden összetevőt szeretnék elemezni, ami ebben a tanulmányban szerepel. Minden összetevő, amit a méregtelítésnél használtak, az segítette, hogy a glifozátot ki tudják a szervezetből vinni, vezetni. Úgy gondolja a kutató, hogy hatékony lehet, de nagyon sok ember nem tudja végigcsinálni a méregtelenítő programokat. Napi szinten érdemes ezt csinálni. Van egy másik tanulmány is, hasonló formulával, összetevők sorával. Ott is a szója volt az első helyen. Tehát a méregtelenítő összetevők segítség lehet, amikor megnézzük azt a 11 módot, amit az évek során összegyűjtöttem, és a megfigyeléseim alapján. Tudományosan alátámasztva. Ez a formula mindegyiket érintő. A nagy része ott van a könyvtárunkban, említettem, ami nem, és sok szuper étel, azokat érdemes fogyasztani. Ha megnézitek ezt a formulát, azt mondjátok, hogy ezt a való életben is lehet használni. Például, tehát csirákat érdemes fogyasztani. Tehát brokkoli csira, retek csira és hasonló. Zöld italokat fogyasztani. Ezek nagyon tápanyagban gazdagok. Olyan fitokémiai anyagokat tartalmaznak, amik a méregtelenítési folyamatot támogatják, és segítik egyben a tápanyag felszívódását is. Ez egy nagyszerű párosítás. Tehát minden nap tegyünk valamit, ami segíti tisztítani a szervezetünket, és segíti a tápanyagok beépülését. Ezt fogjuk csinálni, hogy mindenkinek könnyen tudjon menni. Ez a formula, amit alkottam, nagyon jó, úgy gondolom, de érdemes fizikai módon is ezeket megcsinálni. Jó, és akkor itt ugye hangmintára adjuk, és 50-ig lemegyünk, és amikor adjuk a hangmintát, akkor az abban a pillanatban mutatja a szervezetünk állapotát. 7 naponta érdemes csinálni, annál gyakrabban nem célszerű, mert hogy ki kell ezeket tisztítani. Tehát mondjuk ezt érdemes úgy beállítani, hogy minden nap az azonos, vagy minden héten azonos napon, mondjuk szombaton csináljuk ezt, hogy adjuk a hangmintát, és akkor beállítjuk ezt a infoboostot. Szóval ez olyan valami, amit érdemes futtatni, 50%-ig lemenni, és akkor ezt használjuk mondjuk 1 hónapig. De hogyha tudod, hogy problémád van, akkor mehet tovább is.
lehet több hónapig is. Van különböző, 5 különböző méretfejtő infoboost. Az az információ, amiért úgy gondolom, hogy ez a nagyon fontos, és megkülönböztető, hogy miért érdemes ezt használni, nem csak a tápanyag felszívódását, ami hiányzik a szervezetből, azt tudja megadni. Igen, tehát a spark scan-nel, a hangmintával ugye hozzájutunk ahhoz a 10-hez, amire leginkább szükségünk van, és látjuk, hogy abban az aktuális időszakban mit kíván, mit igényel a szervezetünk. A szervezetünk arra jött létre, hogy tehát kinyerje ezeket az anyagokat, és kevés kevés anyag jut el a mitokondriumainkhoz, hogyha nem tiszta az út, amin el tud jutni. Az információ ezen a technológián keresztül akadálytalanul jut el a szervezetünkhöz, a sejtjeinkhez, a mitokondriumainkhoz. Vannak példák, megfigyelések alapján, hogy mi is történik, és azért gondolom, hogy ez egy nagyon hatékony eszköz, mert az energia, az információ előtt nincsen akadály. A könyvtárunkban itt van több mint 1000 összetető. De ott vannak azok is, tehát ott vannak nem csak azok, amelyekre szükségünk van, hanem azok is, amiknek a kitettségétől segíti mentesíteni a szervezetet, a káros sugázások, káros gombák. És amikor a hangmintát adjuk, akkor az ősi intelligenciánkkal kerülünk kapcsolatba, és ez is segít ennek az azonosításában, hogy mire van szükségünk, és minek vagyunk kitéve. Nagyon jó tapasztalataink vannak, nagyon jól működik. Az állatokon talán még jobban működik, mint az embereken. Ugye nekünk minden, amit látok, a tudósok, tudományos bizonyíték, hogyha ki vagyunk mérgeknek téve, ha megkapjuk a tápanyagot a növényekből, tehát akkor tudnak beépülni a tápanyagok a szervezetünkbe, hogyha nem vagyunk telítve mérgekkel. Nagyon sok dolog történhet itt ezzel a technológiával, ezért úgy gondolom, hogy mindenkinek érdemes használnia. Használjátok magatoknak, saját családtagjaitoknak, barátaitoknak, beszéljetek róla, hogy ők is hozzá tudjanak jutni. Az információ mellett fizikailag is használhatjuk a néhány terméket, amik a legmagasabb igényt mutatják. Nem kell mindet. Hogyha egyet-kettőt használsz fizikailag, akkor az teljesen egyszerű. Az információt megkapja a szervezetet, hogyha nincsen akadály. Úgy tűnik, az időnk lejárt. Visszaadom Kásának, hogy elköszönjön. Jönnek a szívecskék. Ez úgy néz ki, hogy remélem, amikor hallgattátok Ront, nem aludtatok el. Remélhetőleg jövő héten is jöttök, és ilyen szívecskés reakciókat küldtök. Remélhetőleg jó információkat kaptatok. Remélem, mindenki hasznára fordítja a mai estét, és a glifozáttal kapcsolatos információkat tovább tudja adni, amiket most hallott. És akkor ne felejtsétek el ezt a 3 ennivalót, amiről beszéltünk, amik ugye a nagy cégek folyamatosan tolnak elénk.
Igen, a glifozát az abban is benne van, amit belénk nyomnak. A szteroidban is benne van. Kutatások vannak arról is, hogy egyéb ilyen rejtélyes, ez a rejtélyes mérgezés, tehát ez a hírlevele végén van, tehát ilyen ütős összetevők, amiket használhatunk információs formában, és néhányokat fizikailag is érdemes megszerezni. A szándékom az, hogy segítsetek megérteni, hogy eligazodjatok ebben a labirintusban, amikor hibás vagy hamis információkkal akarnak bennünket etetni. 86-an vagyunk most itt. Kérlek, küldjetek egy szívet Ronnak. Jó. Lehet, hogy nem mindenki tudja, hogy kell ezt csinálni, de itt jönnek a szívecskék. Én is küldök egyet. Jövő héten találkozunk ugyanebben az időben, ugyanezen a linken, ugyanezekkel az emberekkel. Köszönjük. Viszlát!